Kiállítás nyílt a Bács-Kiskunvár megyei rendőrfőkapitányság munkatársainak alkotásaiból. Támogatói ankétra hívta össze szponzorait a Kecskeméti TF futballklubja. Pinteken kezdődik a 18. őszi helyi termékünnep. Jó estét kívánok! Önök a Kecskeméti Televízió híradóját látják 19 órakor. Különleges tárlat nyílt meg ma délután egy lenyűgöző helyszínen. A Magyar Festészet Napja alkalmából a Bács-Kiskunvár megyei rendőrfőkapitányság néhány munkatársa meglepő oldalát mutathatta meg, ugyanis lehetőséget kaptak arra, hogy a Városházán kiállítsák festményeiket. A tárlat "A rendőrök jól festenek" címet viseli. A megyei rendőrök bebizonyították, hogy nem csak egyenruhában, hanem ecsettel és festékkel is jól festenek. A Magyar Festészet Napja alkalmából a Bács-Kiskunvár megyei rendőrfőkapitányság 8 munkatársa a Városháza előterében állíthatta ki munkáit. A szabadidős tevékenységként készült alkotások a rendőrök egészen új oldalát tudják megmutatni. Fontosnak tartom, hogy a rendőrség és a lakosság közötti kapcsolatot ezen az úton is építsük. Én nagyon kérek mindenkit, hogy jöjjön el, nézze meg ezt a kiállítást, nézze meg, hogy a kollégáink milyen különleges képeket festenek, és hogy azért a rendőri egyenruhában, vagy az egyenruha mögött, vagy az egyenruhában található egy másik ember, és nagyon fontosnak tartom a művészet szerepét. Szemereini Pataki Klaudia polgármester a rendezvényen elmondta, a Magyar Festészet Napján már 20 éve mutatják meg munkájukat a tehetségek. Örömmel és büszkeséggel tölt el mindenkit, hogy ebből az alkalomból a rendőrség rejtett kincsei is láthatóvá váltak. Szeretnénk ezt jövőre is megismételni, hiszen még vannak rejtett tartalékaink, nem mindenki merte megmutatni magát. Azt elárulok egy titkot a nézőknek, hogy a sok kollégának szólni kellett, hogy az ő képe egyébként nagyon szép és érdemes arról, hogy kiállítsa, és sokáig gondolkodott rajta, elküldte nekem, hogy nézzem meg, bár én nem vagyok egy igazán műértő, de megszakértettük többen, és azt mondtuk, hogy igen, ezek a képek érdemesek arra, hogy megmutassuk a nagyvilágnak. A tablókon 7 hivatásos rendőr és egy civil beosztásban dolgozó kolléganő alkotásai szerepelnek. Liptai András, rendőrezredes, 10 évvel ezelőtt ragadott újra ecsetet. Iskolás koromban nagyon szerettem a művészetet, nagyon szerettem rajzolni, és most értem odáig, hogy ezt ugye kipróbáljam valamilyen formába. Számos technikát kipróbáltam, akvarelt, olajfestéket, de valahogy a pasztel festészetnél ragadtam be. A tervek szerint a tárlatot sorozattá szeretnék kibővíteni több alkotóval és több képzőművészeti ággal. A kiállítás október 29-éig délelőtt 10 és délután 18 óra között látogatható. Az elmúlt 5 bajnoki jelentette kisebb hullámvölgy ellenére bizakodó hangulatban zajlott tegnap este a Kecskeméti TE támogatói ankétja a belvárosi Weiron rendezvényházban. A szakvezetők hangsúlyozták, hogy az összes fontos statisztikai mutató tekintetében fejlődött a klub, és továbbra is jó a csapat morál. A fő cél a KTS stabilizálása az első osztályban, amire minden esély adott. Tavasz után ősszel is kötetlen találkozóra, támogatói ankétra hívta össze szponzorait a Kecskeméti TF futballklubja. A tegnap este megtartott összejövetelen elsőként dr. Filus Andor, a KTE ügyvezető igazgatója összegezte a klub helyzetét. Kiemelte, hogy több új támogatót sikerült szerezniük, többek között a Neumann János Egyetemet, a Termosztárt és a Kecskeméti Közlekedési Központot. Megköszönte a városvezetés folyamatos támogatását is, amely biztos alapot ad a fejlesztésekhez. Fontos az infrastruktúra fejlesztés, ugye az NB1-nek megvannak a követelményei, úgyhogy bízom benne, hogy a következő nyáron a várva várt gyepszőnyegcsere meg tud történni a stadionba, és akkor így lépésről lépésre tudunk fejlődni a infrastruktúra területén is. A támogatói ankéton részt vett Szemereiné Pataki Klaudia, Kecskemét polgármestere is, aki hozzászólásában úgy fogalmazott, az egész város egy szívként lüktet a foci csapat mögött. Nem szabad beleragadni ebbe a kisebb hullámvölgybe, össze kell szedni magunkat és tovább menetelni a sikerek felé, hangsúlyozta. Összességében én azt gondolom, hogy nagyon jól szerepelünk, tehát lehet az, hogy most az elmúlt 4 meccs így alakult, de hát ez mindig így van, hogy a játék az játék, és a játék az nem áll meg, az csak most kezdődött el, a tavalyi szezonnal kezdődött el ezzel a kiváló szerepléssel, és a legnagyobb helyzetünk az nem problémánk, a legnagyobb helyzetünk pedig az, hogy ezt a szintet tartani kell,
benn kell maradnunk a NB1-es klubban, legalább a középmezőnybe, és azt a közösségépítést, amit elindított, és azt az összefogást, amit elindított a futball Kecskeméten, azt támogatnunk kell, vezetnünk kell, és ki kell tartanunk. Szabó István vezetőedző és Tóth Ákos sportigazgató hangsúlyozta, hogy az összes fontos statisztikai mutató tekintetében fejlődött a klub, és továbbra is jó a csapat morál. A fő cél a KTS stabilizálása az első osztályban, amire minden esély megvan. A keddesti támogatói ankétról szóló részletes cikkünk és képgalériánk hírportálunkon a híres.hu oldalon érhető el. Bemutató órákat szervezett a Kecskeméti Korvin Mátyás Általános Iskola. A nyílt napokon az érdeklődők megismerhették a két tannyelvű oktatást, valamint kötetlen beszélgetésen minden kérdésükre válaszokat kaphattak. A program célja, hogy minden érdeklődő, leendő első osztályos gyermek a szülőkkel együtt megismerhesse az iskola működését és a tanárokat. Stábunk érkezésekor éppen angol környezetismeret órát tartottak az egyik negyedik évfolyamos osztálynak a Kecskeméti Korvin Mátyás Általános Iskolában. Tegnap és ma az intézmény bemutató órákat tartott a leendő elsősöknek és szüleiknek. Elsősorban a leendő elsős szülőket várjuk, a leendő elsős gyerekek szüleit, és bemutató órákat tartunk. Minden olyan kollégánk, aki terveink szerint jövőre első osztályba fog tanítani, megmutatja, hogy most negyedik évfolyamon hogyan dolgozik együtt a gyerekekkel. Itt a szülőknek lehetőségük van arra, hogy megtekintik, hogy hova jutottak közös munka során 4 év alatt, illetve azt is megnézhetik, hogy milyen a tanár-diák kapcsolat, milyen egy órának a hangulata. A szülőknek ez remek alkalom, mivel így láthatják, hogyan is működik az iskola és milyenek a tanórák. A legérdekesebb mindenki számára a két tannyelvű oktatás volt, mint például az angol környezetismeret óra. Ezen kívül angol kommunikáció, matematika, magyar, valamint informatika órát nézhettek meg az érdeklődők. Az intézményben 3 ütemben tanítják az angol nyelvet. Az angol-magyar két tannyelvű képzés a legintenzívebb. Itt a gyerekek heti 5 órát kapnak angolul többek között. Évről évre nagy számban érkeznek ilyenkor az intézménybe, hogy megnézhessék az oktatást, majd beírassák csemetéjüket. 93 tanulót tudunk egy év folyamba befogadni, sajnos az épület többet nem engedélyez, és általában olyan tavaly 92 volt a jelentkező, előtte 91, azelőtt 93, tehát úgy beleszoktunk éppen férni a maximális keretünkbe. A nyílt napokon a szülőknek lehetőséget biztosítanak, hogy kérdéseiket is feltehessék. Kedden dr. Lóci László az intézmény vezetője, szerdán pedig Pászti András igazgatóhelyettes válaszolt az órák végén a felmerülő kérdésekre. A Kecskeméti Piarista Gimnázium, Kollégium, Általános Iskola és Óvoda szervezésében 2 kecskeméti, egy dabasi és egy kiskunhalasi diáklabor kapcsolódott be a Seje János diáklabor hálózatba. A Piarista Rend magyar tartománya közleményében azt írta, a program keretében a hálózatban résztvevő diáklaborok a térség középiskoláival, általános iskoláival és más diáklaborjaival fognak együttműködni a következő 2 tanévben. A Seje János diáklábor hálózatba a Kecskeméti Piarista Iskola mellett a Kecskeméti Bányai Júlia Gimnázium, a Kiskunhalasi Sziládi Áron Református Gimnázium és a Dabasi Táncsics Mihály Gimnázium kapcsolódott be. A konzorcium vezetését a Kecskeméti Piarista Gimnázium, Kollégium, Általános Iskola és Óvoda végzi a következő 2 tanévben. A Seje János diáklabor hálózat kiépítése pályázattal elnyert támogatásból nagyértékű korszerű eszközökkel szerelik fel a résztvevő laborokat, ezzel segítve, hogy a matematika, természettudomány, műszaki tudományok és informatika terén a 7.-13. évfolyamos diákok számára vonzó korszerű foglalkozásokat, programokat szervezzenek. A projekt célja, hogy felkeltse a fiatalok érdeklődését az innovációk iránt, segítve ezzel pályaorientációjukat, valamint a régiós vállalkozások munkaerő utánpótlását. A Piarista Rend magyar tartománya közleményében kitért arra, hogy a tervek szerint több mint 1000 kontaktóra valósul majd meg iskolai tanulócsoportokban és nyitott műhelyek keretében. Hazai és nemzetközi diákkutatási csoportokat fognak létrehozni, valamint képzési tevékenységekbe is bekapcsolódnak majd.
A laborhálózat célja továbbá, hogy együttműködjön a régió vállalkozásaival, iparával és felsőoktatásával, és aktívan részt vegyen a Magyarországi Diáklaborok Egyesületének tevékenységében. A témával bővebben Kiemelő című magazinunkban foglalkozunk. Több volt, mint sakk, és erről a győzelmek is meséltek. Aranyos éveink a Katona József Gimnázium sakkcsapatainak két aranykorszaka címmel jelent meg új kötet. A könyvet ma mutatták be az iskola dísztermében. Aranyos éveink címmel jelent meg könyv a Katona József Gimnázium sakkcsapatainak két aranykorszakáról, az egykori játékosok élményeiről, a sakkoktatás és versenyzés szépségeiről és az aranykor érdekességeiről egyaránt szóló művet ma alkotói mutatták be a gimnázium dísztermében. A könyv két szerzője, Stár Gyula és Virág Ferenc mintegy 15 versenyző visszaemlékezéseit és történeteit gyúrta egybe a kötetben, egy versenynaptárral és eredményekről szóló egykori jegyzetekkel szegélyezett közös út mentén. A szerzők a helyszínen azt hangsúlyozták, izgalmas olvasmány ez mindenkinek, aki szeretné megismerni, milyen egy fanatikus sakkozó élete. Azoké az embereké, akik öreg diákként érkeztek ma a bemutatóra, és akik egykor a fekete-fehér táblák és bábuk bűveletében élve, egy közösséget alkotva számtalan élménynek lehettek részesei. A sakkot népszerűsítő nevelőkről, így Tóth László ikonikus alakjáról és Iványosi Szabó Tibor tanár úr munkásságáról és karakteréről is mesél a könyv. Csáki Tibor, a Katona József Gimnázium igazgatója elmondta, öröm látni az öreg diákokat, akik még mindig büszkék katonás mi voltukra, és jó látni, hogy a jövő generációja tovább viszi a stafétát. A gimnázium sakkcsapata mind a mai napig jól szelepel a vármegyei és országos megmérettetéseken is, akik pedig nem csak a jelen, de a múltat is szívesen megismernék, a Katona József Gimnáziumban és a Sakkszövetségen keresztül egyaránt megvásárolhatják a köteteket. 4 napon át a kézműves termékeké lesz a főszerep Kecskeméten. Október 20-a és 23-a között rendezi meg az Aranyhomok Kistérségfejlesztési Egyesület a 18. őszi helyi termék ünnepet és aranyhomok portéka vásárt. Ezzel kapcsolatban tegnapi Kiemelő magazinunkban Hamzáné Lakó Judittal, az Aranyhomok Kistérségfejlesztési Egyesület titkárával beszélgettünk. Idén 4 napos lesz az őszi helyi termék ünnep. Most pénteken, vagyis október 20-án kezdődik az esemény, és egészen október 23-áig, hétfőig tart. Hamzáné Lakó Judit, az Aranyhomok Kistérségfejlesztési Egyesület titkára ismertette. Pénteken a már hagyományos megkocintással veszi kezdetét az ünnep. A látogatók 8 városi és térségi borászat boros gazdaboraival ismerkedhetnek meg. A kínálatban szerepelnek az idei Kecskemét városbora címet viselő borok is. Október 21-én szombaton 10 órára mintegy 100 lelkes HVC-i lakos kerékpározik a 0 km kőhöz, a közelmúltban elkészült Kiskörösi út örömére. Szombaton 15:30-kor a Nemzeti Vágta győztesének hintos bevonulását tekintheti meg a közönség a Címerdombnál. A helyszínen találkozni is lehet a lovasokkal. A Nemzeti Vágta sátrában szombaton az elnyert díjakat is meg lehet majd nézni. A 4 napos ünnepen hagyományőrzés szórakoztató gyermekprogramokkal, koncertekkel is készülnek a szervezők. Emellett 10. évfordulóját ünnepli a Kecskeméti Tanyai Termékpiac. Ez alkalomból átadják az év Kecskeméti Tanyai Termékpiac gazdaja díjat és a vele járó vándorselleget. Hamzáné Lakó Judit hangsúlyozta, mind a 4 napon a kézműves termékeké lesz a főszerep. Különleges minőségi hazai kézműves termékeket lehet majd vásárolni, közvetlenül a kézművesektől, termelőktől. Vasárnap és hétfőn az Aranyhomok portéka vására is várják a látogatókat. A közösségi értékeink szolgálatában egyesület pedig jótékonysági látványfőzés szervez, a bevétellel a gyerkőcök közhasznú alapítványt támogatják. A rendezvényről minden részletes információ megtalálta az Aranyhomok Kistérségfejlesztési Egyesület honlapján. Baleset történt tegnap délután Szeged és Kiskunmajsa között. 28 migránssal a rakterében borult fel egy furgon, amelyből többen elmenekültek, 4 súlyosan megsérültek. Információink szerint egy magyar rendszámú kis teherautó Szeged irányából közlekedett Kiskunmajsa felé, amikor forráskutat elhagyva egy éles jobb kanyarban balra kisodródott. Áttért a szemközti sávba, majd az oldalára borulva egy mezőn állt meg.
Az autóból a migránsok a raktér ajtaján keresztül elmenekültek. Őket helikopteres támogatással fogták el a rendőrök a balesettől több kilométerre egy erdőben. A mentőket is riasztották a helyszínre, az erdő melletti mezőn kezdték el a sérültek ellátását, majd a Kecskeméti kórházba és a Kiskunhalasi kórházba szállították a két súlyos és két könnyű sérültet. Információink szerint az embercsempészt még keresik. A baleset körülményeit a Kiskunhalasi rendőrkapitányság munkatársai vizsgálják. A félidőben még vezetett a Duna Aszfalt DTKH Kecskemét, ám a meccs végén fejet kellett hajtania az ETE előtt. Bár elkapta a rajtot a híres városi alakulat, végül a tegnapi összecsapás 94-80-nal zárult. Forrai Gábor vezetőedző úgy értékelt, hogy az ETE megérdemelten nyert. Teljes kerettel már is más játékot tudtak bemutatni, mint az előző két meccsen. Az én játékosaimat is dicséret illeti, mert ameddig bírtuk, partiban voltunk, sőt, irányítottuk is a mérkőzést. A kritikus pillanatokban hibáztunk támadásban és védekezésben is, és ellenfelünk ezt kihasználta, a végén bedaráltak minket, fogalmazott. A vezető edző szerint a rövid zárlatokat ki kell javítani. A csapatnak nincs sok ideje, hiszen vasárnap egy szintén erős csapattal, az Albafehérvárral küzdenek majd. A cél természetesen a győzelem, nyilatkozta Forrai Gábor. Most pedig nézzük a mai nap legfőbb híreit még egyszer röviden. Kiállítás nyílt a Bács-Kiskunvár megyei rendőrfőkapitányság munkatársainak alkotásaiból a Magyar Festészet napja alkalmából a Városházán. A tárlat, mely a rendőrök jól festenek címet viseli, október 29-éig látogatható. Támogatói ankétra hívta össze szponzorait a KTF futballklubja a belvárosi Veyron rendezvényházba. A szakvezetők hangsúlyozták, az összes fontos statisztikai mutató tekintetében fejlődött a klub. A fő cél a KTF stabilizálása az első osztályban. Bemutató órákat szervezett a Kecskeméti Korvin Mátyás Általános Iskola. A nyílt napokon az érdeklődők megismerhették a két tannyelvű oktatást, az intézmény munkáját és a pedagógusokat. Aranyos éveink címmel jelent meg könyv a Katona József Gimnázium sakcsapatainak két aranykorszakáról. A könyv két szerzője, Stár Gyula és Virág Ferenc, mintegy 15 versenyző visszaemlékezéseit és történeteit gyúrta egybe a kötetben. Önök a híres híreket, a Kecskeméti Televízió híradóját látták, hamarosan következik a kiemelő. Tovább terjeszkedik a Magyar Diáklabor térségünkben is a Kecskeméti Piarista Gimnázium Kollégium Általános Iskola és Óvoda szervezésében. Ezzel kapcsolatban láthatnak beszélgetést az intézmény igazgatójával, Mikulás Domonkossal. Ezt követően megmutatjuk, milyen érdekességeket rejt az Aranyos éveink a Katona József Gimnázium sakcsapatainak két aranykorszaka címmel ma bemutatott könyv. Tartsanak velünk! Olvassák és nézzék hírportálunkat, a cím híres.hu. A híres híreket 20 óra 30 perckor, 22 órakor, éjszaka a képújság idejében 2 óránként, valamint reggel 7 órakor ismételjük meg. A Kecskeméti TV.hu weboldalon pedig bármikor megtekinthetik. Friss hírekkel legközelebb holnap este 7 órakor jelentkezünk. Köszönjük mai megtisztelő figyelmüket, további szép estét kívánunk, viszontlátásra! Csütörtökön hideg esős hajnal vár ránk, 6 fok lesz, napközben többnyire erősen felhős lesz az ég, több helyen alakulhat ki eső zápor, megélénkül helyenként megerősödik a déli délkeleti szél, a legmagasabb nappali hőmérséklet 20 fokig emelkedik. Pénteken általában közepesen vagy erősen felhős idő valószínű, térségünkben csapadék nem várható. A déli délnyugati szelet többfelé erős lökések kísérik, a legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet általában 11 és 16 fok között alakul, a csúcshőmérséklet 23 fok körül várható.
Szombaton marad a felhős borult idő kevés napsütéssel, a hajnali hőmérséklet erősen megemelkedik, a 20 fokot is elérheti. Csapadék nem valószínű, erős lesz a déli délnyugati szél, de helyenként viharos széllökések is előfordulhatnak. Napközben a csúcsérték 22 fok körül várható. Jó estét kívánok! Ez itt a Kiemelő. Tovább terjeszkedik a Magyar Diáklabor térségünkben is a Kecskeméti Piarista Gimnázium, Kollégium, Általános Iskola és Óvoda szervezésében. Ezzel kapcsolatban láthatnak beszélgetést az intézmény igazgatójával, Mikulás Domonkossal. Ezt követően megmutatjuk, milyen érdekességeket rejt az Aranyos éveink a Katona József Gimnázium sakkcsapatainak két aranykorszaka címmel ma bemutatott könyv. Már is kezdünk! Aranyos éveink a Katona József Gimnázium sakkcsapatainak két aranykorszaka címmel jelent meg új kötet. A kiadványt ma mutatták be az iskola dísztermében. Az új könyv nem csak száraz adatokat tartalmaz, izgalmas történések során keresztül mutat be két olyan korszakot, amikor a sakk szabályain kívül szinte minden másként működött még. Aranyos éveink címmel jelent meg könyv a Katona József Gimnázium sakkcsapatainak két aranykorszakáról, az egykori játékosok élményeiről, a sakk oktatás és versenyzés szépségeiről és az aranykor érdekességeiről egyaránt szóló művet ma alkotói mutatták be a gimnázium dísztermében. A múlt és a jelen találkozott a könyvbemutatón. Azt köti össze a generációkat, hogy szeretik a sakkot, a sakkjátékot, a sakkjátszmákat, nézni, játszani, elemezni. Gyakorlatilag a Covid-járvány kitörésének az évében, 2020-ban született egy ötlet, hogy az iskola egykori nagy sakk sikereinek emléket állítva az akkori sakkjátékosok egy könyvet szerkesztenek. A folyamat elindult, a járvány sajnos ezt is derékba törte, de így 3 évvel később eljutottunk oda, hogy a könyv most már kézzel fogható, megjelent. Valójában sokkal több, mint egy könyv. Én kaptam már a nyár elején egy tiszteletpéldányt, és nagyon jó szívvel lapozgatom. A szerkesztők, szerzők, az egykori játékosok meghívtak egy munkaebédre, ahol a lelkesedésüket látva azt, hogy a mai napig katonás szívvel élnek, katonás lélek jellemzi őket. Gyakorlatilag nem volt kérdés, hogy ennek a könyvnek a hivatalos bemutatóját itt kell tartanunk a díszteremben. A könyv megalkotását alapos kutatómunka előzte meg. 2019-re megy vissza a történet, amikor a irataim közt nézelődve egy kis kockás füzetet, számtanfüzetet találtam, sakknaplómat, ami a 60-as évek elejétől a Kecskeméti Katona József Gimnáziumnak a sakkcsapatainak a versenyeit rögzítette és a versenyeredményeit. És akkor döbbentem rá, hogy jövő évben, 2020-ban lesz 60 éve, hogy a gimnáziumunk először országos bajnokságot nyert, csapatbajnokságot senkire nem találtunk legyőzőre, és ezután még 4 évig, tehát utána még 3 évig, tehát 4 alkalommal nyertünk egyhuzamba országos csapatbajnokságot. Eltelt 13 év, és Kecskemétnek, a Katona József Gimnáziumnak újra lett egy aranycsapata, újra összeállt egy országverő csapat, és ők 3-szor egymás után nyertek országos bajnokságot. Úgy gondoltuk, hogy hívjuk össze, keressük meg a régi játszótársakat, címeket, és én egy ilyen bocsinálta sajtóközpontosként összegyűjtött emlékeket kiküldtem az egyre szaporodó e-mail címekre, kérve a fiúkat, hogy írják meg az emlékeiket. Szép lassan összejöttek az emlékek, életutak, amiknek a sakk is része volt, és egy idő után Virág Ferenccel, a
a kötet szerkesztőjével, akivel együtt dolgoztunk ezen a könyvön sokat. Úgy gondoltuk, hogy ez már összeáll egy kis korképpé, egy kis történetté, nem csak sakktörténetté, hanem egy kis korrajzá, mikrotörténelmé a városnak is, és az iskolának is. A könyv két szerzője szinte megszámlálhatatlan visszaemlékezést és történetet gyúrt egybe. Alapvető célunk volt, hogy mindenkit megörökítsünk, minden embert, minden sakktársunkat, aki ennek a két aranykorszaknak a részese volt. Ez kivétel nélkül sikerült is, talán ketten nem tudtak, nem akartak ebben részt venni. Őket kivéve mindenki szerepel a könyvben. Hány versenyzőről beszélünk itt ebben az esetben? Nagyságrendet tudok inkább mondani, körülbelül 15-20 versenyző szerepel. Volt a kedvenc történetek, amiket olvasva azért megdobant a szívem? Nagyon sok ilyen volt, csak ne akarja, hogy idézzek belőlük, mert nyilván akkor itt állunk estig. Tehát arra volt ez jó, azon kívül, amit Stárgyula mondott, hogy korrajz, hogy fiataladjunk, mert ezek a történetek eszünkbe jutottak, és ezzel együtt nyilván a fiatalságunk is visszatért. Tehát nekünk ez életet adott, hogy így mondjam. Történetekre nem kérek példát, de azért abból egy picit áruljunk el a leendő olvasóknak, hogy mik azok az értékek, mik azok a gondolatok, amik azért ezekből a történetekből megmutatkozhatnak. Én azt hiszem, hogy két dolgot tudok mondani. Egyrészt ez egy korrajz az egyes sakkozók életútján keresztül, másrészt pedig a sakkozóknak egy tapasztalat, hogy akkor azok között a körülmények között hogyan játszottunk, hogyan játszottak, és netán hová fejlődtek. A sakkot népszerűsítő nevelőkről, így Tóth László ikonikus alakjáról és Iványosi Szabó Tibor tanár úr munkásságáról és karakteréről is mesél a könyv, és természetesen a mai bemutatón is megköszönték a sok áldozatot az előadók. Csáki Tibor, a Katona József Gimnázium igazgatója elmondta, öröm látni az öreg diákokat, akik még mindig büszkék katonás mi voltukra, és jó látni, hogy a jövő generációja tovább viszi a stafétát. A gimnázium sakkcsapata mind a mai napig jól szelepel a vármegyei és országos megmérettetéseken is. Akik pedig nem csak a jelen, de a múltat is szívesen megismernék, a Katona József Gimnáziumban és a Sakkszövetségen keresztül egyaránt megvehetik a köteteket. Indul a Sejel János nevét viselő Diáklabor hálózat projekt a Duna-Tisza közén. A Kecskeméti Piarista Gimnázium, Kollégium, Általános Iskola és Óvoda szervezésében több diáklabor kapcsolódott be a hálózatba, amely jó alapot ad más intézményekkel való együttműködéshez. A témában Mikulás Domonkos igazgatóval beszélgetett kolléganőnk. A Kecskeméti Piarista Gimnázium, Kollégium, Általános Iskola és Óvoda szervezésében két kecskeméti, egy dabasi és egy kiskunhalasi labor is csatlakozott a Sejel János Diáklabor hálózathoz. Az egyik ilyen labor itt a Kecskeméti Piarista Iskolában működik, melynek igazgatója Mikulás Domonkos a vendégem, a következő percekben üdvözlöm. Egy kicsit mutassa be, hogy mi is ez a Sejel János Diáklabor hálózat. Magyarországon sok diáklabor működik, és ezek részben az iskolákat szolgálják ki, amelyekben vannak, és azok a laborok, amelyek ezen túl fogalmaztak meg célokat, szeretnének a környezet a régió számára diáklaborként működni és szolgáltatásokat nyújtani. Ezeknek adódott a lehetőség, hogy a Nemzeti Fejlesztési Ügynökség és a Magyarország Diáklaborok által képzett konzorcium pályázatot írt ki számukra. Ennek a pályázatnak a keretében nagy értékű eszközbeszerzéseket hajthatnak végre, illetve nagyon különböző tevékenységeket valósíthatnak meg. Ennek a célja az, hogy ezek a diáklaborok tovább tudjanak működni, elmozduljanak a fenntartható működés felé, azáltal is, hogy kapcsolatot építenek ki a felsőoktatással, a közoktatással, a minisztériumokkal, az iparral, vállalkozásokkal a régióban, és így hosszabb távon is tudnak fennmaradni.
Igen, nagyon sok szegmensből áll ez a hálózat, és ha már említette a felsőoktatást, az ipart, mindenféleképpen egy kicsit bővebben is fejtsük ezt a részét ki ennek a projektnek, hogy ez gyakorlatban hogyan is valósul meg, hogyan tudnak együttműködni vállalkozásokkal, illetve ami a legfontosabb, hogy a diákok, akik részt vesznek ebben a hálózatban, hogyan tudnak profitálni ebből az együttműködésből. A diáklaboroknak van kettő nagyon fontos funkciója. Az egyik, hogy a kutatás és fejlesztésnek az eredményei a diáklaborokon keresztül tudnak gyorsan eljutni a közoktatásba. Ehhez viszont kell az, hogy a kutatás és a fejlesztés együttműködjön ezekkel a diáklaborokkal. Ők érdekeltek is abban, hogy az ő eredményeik a köznevelésben, közoktatásban jelen legyenek. Valamint a pályorientáció a második nagyon fontos funkciója ezeknek a laboroknak. Itt ezekben a laboroknakban tudnak a diákok közel kerülni azokhoz a matematika, természettudományok, technológia, informatika témájú szakmákhoz, amelyekbe a pályorientáció nagyon fontos, hogy a gazdaságban rendelkezésre álljanak a megfelelő szakemberek. Igazából a hálózathoz való csatlakozás, hogy így fogalmazhatunk, szerintem, hogy adott volt itt az iskolában, hiszen ez a laboratórium 2015 óta működik itt az iskolában. Igen, és miután megalapítottuk a laborokat, a mi laborunkat, ezután kezdeményeztük is, hogy jöjjön létre egy összefogás a magyarországi diáklaborok között, és ezért így 2017-ben jött létre a Magyarországi Diáklaborok Egyesülete, amely megpróbálja ezeket a laborokat összefogni belföldön kapcsolatépítéssel, illetve akár nemzetközileg is kapcsolatépítéssel. Ez egy nagyon fontos része, aspektusa ennek a projektnek, hogy nem csupán a hazai laborokat, hanem tényleg, ahogy ön is említette, a külföldi együttműködésre is odafigyelnek. Ez hogyan tud megvalósulni? Az nagyon fontos, hogy a diákoknak a kompetencia fejlesztése legyen a középpontban, tehát hogy milyen kompetenciára van szüksége ma azoknak a diákoknak, akik természettudományok iránt érdeklődnek. A kutatásfejlesztés nagyon nagy arányban nemzetközi együttműködésekben valósul meg, és adódik a lehetőség, hogy ezekben a diáklaborokban is adjunk erre lehetőséget, hogy már diákkorukban nemzetközi projektekbe tudjanak bekapcsolódni. Sok iskola, aki részt vesz ebben a laborhálózatban, rendelkezik például Erasmus projektekkel, ezeket tudják erre használni, nálunk is valósult meg már meg több ilyen nemzetközi program, de természetesen lehetőség van az online együttműködésre is, hogy például nemzetközileg a diákok adatokat gyűjtenek, kísérleteket végeznek, ezeket közösen összehasonlítják, de biztos még nagyon sok lehetőség van, és pont talán a diákok azok, akiknek nagyon jó elképzeléseik, ötleteik lehetnek, hogy ezt hogyan tudjuk legjobban megvalósítani. Akkor egy izgalmas időszak előtt állok, én úgy látom, hogy itt vannak már tervek is esetleg a közeljövőt illetően. Arról is beszéljünk, ön is említette, hogy a pályázatnak köszönhetően egy nagy volumenű eszközbeszerzésre is sor kerülhetett. Igen, az egyes laborok, vannak olyan laborok, amelyek különböző eszközöket szereznek be, tehát például mi konzorciumunk belül is, például Dabason csillagászattal kapcsolatos eszközöket, vagy a Bányai Gimnáziumban a atom és magfizikával kapcsolatos eszközöket. Mi például az Európai Molekuláris Biológia Laboratórium által kínált fluoreszcensz mikroszkópokat szerezzük be a hozzátartozó projektekkel, és még sok mást, ez csak pár példa volt. És akkor ezzel egyrészt a laboroknak külön profilja jön létre, tehát érdemes egymás laborjába is ellátogatni. Másrészt vannak olyan tananyagok, meg olyan eszközök, amelyek több laborban is jelen vannak, és ez pedig arra ad lehetőséget, hogy az egyes laborokban levő diákok laborok között is együttműködjenek ezeknek az eszközöknek a segítségével. Ugye itt a konzorciumot említette ismételten, és szerintem erről is érdemes egy kicsit bővebben beszélni. Ugye említette, hogy itt Kecskeméten még a Bányai Júlia Gimnázium a másik iskola, de a Kiskunhalasi Szilárd Járon Református Gimnázium, valamint a Dabasi Táncsics Mihály Gimnázium is része ennek a konzorciumnak. Viszont szerencse, és gondolom nagyon nagy felelősség is egyben, hogy a Piarista iskolában önök vezetik ezt a konzorciumot. Igen, nagyon nagy hangsúlyt fektettünk arra, hogy segítsük a többi diáklabort nem csak a régióban, hanem országosan is, hogy csatlakozzanak ehhez a laborhálózathoz.
Közösen gyűltünk össze és beszéltük meg, hogy hogyan építjük fel ezt a konzorciumot, hogyan osztjuk meg a feladatokat, ki milyen tananyagokat, mi az, ami közös, mi az, ami egyedi, és hogy hogyan tervezzük ebben az együttműködést, kinek milyen tapasztalata van, mi az, amiben tudja segíteni a többi iskolát. Már most is például Kecskeméten a Bányai Júlia gimnáziumban már most is zajlanak foglalkozások, és a mi diákjaink is járnak oda. Nálunk a közeljövőben indulnak el ezek a foglalkozások, amikor megérkeznek az első eszközök is, amiket meg tudtunk rendelni. És akkor szeretettel várjuk hát a Kecskemét és környékének a diákjait. A sajtóban majd hirdetjük is ezeket a foglalkozásokat, illetve szeretnénk egy olyan közösséget kialakítani, a diákok hálózatát, akik érdeklődnek és rendszeresen információt kapnak arról, hogy milyen foglalkozásokba kapcsolódhatnak be. Igazgató úr, mi pedig várjuk a fejleményeket, a híreket és a legjobban az eredményeket a kutatásfejlesztés területéről is. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Én is köszönöm szépen. A híróra végén a nap legfontosabb híreit láthatják egy percben. Következzen az Esti Gyors. Kiállítás nyílt a Bács-Kiskunvár megyei rendőrfőkapitányság munkatársainak alkotásaiból a Magyar Festészet napja alkalmából a Városházán. A tárlat, mely a Rendőrök jól festenek címet viseli, október 29-ig látogatható. Támogatói ankétra hívta össze szponzorait a KTF futballklubja a belvárosi Beiron rendezvényházba. A szakvezetők hangsúlyozták, az összes fontos statisztikai mutató tekintetében fejlődött a klub. A fő cél a KTF stabilizálása az első osztályban. Bemutató órákat szervezett a Kecskeméti Korvin Mátyás Általános Iskola. A nyílt napokon az érdeklődők megismerhették a két tannyelvű oktatást, az intézmény munkáját és a pedagógusokat. Aranyos éveink címmel jelent meg könyv a Katona József Gimnázium sakcsapatainak két aranykorszakáról. A könyv két szerzője, Stár Gyula és Virág Ferenc, mintegy 15 versenyző visszaemlékezéseit és történeteit gyúrta egybe a kötetben. 4 napon át a kézműves termékeké lesz a főszerep Kecskeméten, október 20-a és 23-a között a 18. őszi helyi termékünnepen és az aranyhomok portéka vásáron. Kedves nézőink, hírórával legközelebb holnap este várjuk Önöket 7 órától. A híradóban a legfontosabb hírekkel, azt követően pedig a kiemelőben számos háttérinformációval, érdekességgel szolgálunk minden hétköznap. Tartsanak velünk holnap is, köszönjük mai megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!